flash vagy armor. Van már meg lentről kijött. Egy ember van etiknél. Egy-két. Ágy mögött clear. Ágynál ott van. Nálam nem, de az baj. Jó, hát akkor bemegyek Meg valami. kéne mennetek etikhez. Most a Vigil, a támadott belül. Bassza meg! Na, jobb oldalt neked ezzel van már. Nem már, hát bazdmeg miért nem akarsz elvenni a szart? Akarsz? Tudod nézni távolról? Dobjam? Kaidunk? Várj. Nem? Ágy mögött. Jók vagyok. Elték darabban. Mögöttetek, nem? Igen, valószínű. Ja. Kamerázik bazdmeg. Itt van egyben. Itt van közel! De azt nem tartjátok etiket? Haló? Szólj a Haló? drónzol. Nem tartottak. Ott, ja. Ott van a kamera felettetek, kamera felettetek, kamera felettetek. Kézbe fekszik a Valkür. Bomba mögött. Ott még egy. Finish? Top main balra még mindig. Nézd. Egy armor. 15 seconds. Nincs idő. Meg kell menni. 10 seconds. Ágynál. Operator standing. Vagy bocs, csocsónál, az egyik meg ágynál. Remaining. Egy csocsó, egy ágy. Ja. Op 4 Jó, eliminated all friendlies. Láttatok kinn a izére, a csávó az meg ott steppelt a izébe, amúgy etikbe, azért mondtam, hogy nem tartottátok. Nem, szerintem Bazsi drónt Valaki nézett. mondta, hogy jön egy hátba, azt lenéztem oda. Nem, majd. Csak én meg arra számítottam, hogy mondom, hogy tartjátok. Ja, azt még én mondtam nektek, de ott volt is valaki Zsoltivel, le is néztem. Volt. Volt, fel is mentem. Csak elszaladt szerintem. Elszállt. Ja, mert lehetett hallani, hogy valaki mögöttetek a trappolt. Need to use your drone to locate a bomb. Van Vigil megint. Main felé. Ide el a... Lent vannak. Blue-ra van botok. Megyek föl, kiszínem a Jó. csiket. Mira van bunkerre. Mint a kaver esetét hallottam volna, de... 10 seconds to insertion. Jaj. 5 seconds to go. Koran, jó napokat kívánok! T3 kalmat tudja valaki tartani légy? Locate and defuse the bomb. Danke. Vigil megint Main kirohan. a Vigil. T3 kill. Nem vagyok, köszönöm. Engedtem. Én alul. Meeting még clear. The diffuser is no longer in your possession. Mira ablak mögött egy. Fönt van a Vigil, Armory Stairs-en. És ablakban volt fönt. Lightra van valami infónk? Közel van kéken. Balra. Nem tudom melyik hal. Egy, úgy csak Jó. kiszolom, mire a pinken áll. Igen, készül. Rota, kék rota. Balra.
Várjátok be egymást, légy Én színál. itt Egyesével menjünk. Nem. Drónozzunk először, azt utána megvan az info, csak rakjátok rá a drónt, aztán Viszont mondom, hogy drón. még mindig itt van, benn van Blue-ban. Jó. Kiszaba, hagyd itt a drónt, hagyd itt a drónt. Kiszaba még mindig, nice. Ennyi. Op 4 eliminated. Szép munka. Te most Matyi! Vigyázz Marci, itt egy komoly teamfight lesz, igen. Na, Jól látom, valamit már Rex hozzátettem nem már. LLH tag. Jól látod. Mire gondolsz, Koloni? Tegnap elmondtam, hogy mi történt, merre hány méter, úgyhogy... Ha esetleg lemaradtál volna, ott benne van a tegnapi videómban. Vagy hát nem videóban, hát a streamben amúgy. Ja, nem voltál itt tegnap. Kár érte, mondom, ott van benne. Benne van az egész. Liquipédián olvastad, Need to hogy? locate a bomb. Mit? Lent megint. Van megint bamály. Transfer oldalon. What? Van mute. Tehát megint ki fog futni. Milyen, mert Biztos transfer valamelyik oldalon megint nem tudom kirohangál. semmi. Itt csak annyira lett leközelve amúgy Mátéval is. 10 seconds to insertion. Van golyó. Itt annyira lett leközelve, hogy Gondolom, nem látják, szeretnének a srácok vele nevezni, ennyi igazából. Tacsanka kint kapta a Blue Eye-tól. You must locate and Van majd defuse the bomb. T2 lépcsőn van. Nézem T3 kamut. Csalom lefele megy. Jött a tocska. Ajtónál talán. Mi rájuk van? Marci, vigyázz ajtónál. Hát, Ja, nem nem a drónok csak. Itt van bal oldalt. De van húz. Ugyanúgy, mint amire az előbb. Located a bomb. You must T3 recover kamut the elengedtem. diffuser. Balra közel. Nem lehet. Itt van egy, van egy, igen, ezt akartam. Ketten fogják bunkert. Hát én ezt Egy elengedtem. pingem van. Pont nem látom, de hallom. Egy meg fönn volt, arra figyeljetek. Konyha. Várj egy Anya. kicsit, luncs, Anya. majd drónozzak eléd, a kónak. Bassza meg! Konyhába volt a tacsank. Defu meg volt. Kettős írjuk, hogy nem Ott, ott. mondjuk. One friendly op. Előtte semmi. Ne növre amúgy greenről, vagy mit csinál. Tartja. Te ott fog állni? Elég mindig Blue. Az még. Blue-ba mozgult. Egy pillanat. Siednél el tudom lőni vagy? Pilárnál is van Jobb egy. oldalán van. Szerintem. Nem hallom. Pilár meg öcskénél van egy út. Pixel van a shieldnél szerintem. Igen, azt. Igen. Bunker is bejöhetett. 50 All friendlies have Miket been a siedek amúgy, ezt nem tudom melyik videóban látták, az. Isten. Nagyon komoly. Most majdnem mondtam valamit meg videóba, de... Ajaj. Ez van, ez Bazsi, Ajaj. úgy mondjad. Úgy mondjad. TikTokról tanulnak.
De Bazsi nem azt akarta, szerintem ő mocsok. Akkor komod. Ki fog a main line-ban menni nálunk? Meglátjuk. Előbb láttam a Twittert. Micsoda? Előbb láttam a Secure the Twittert. bombs. Melyiket? A... Sugár meg. Nem tudom. Milyen sukár meg melyikre gondolsz? Rex. Op 4 located bombs. Protect it. Ten seconds left. Bedroom felől jönnek meg. 5 seconds and counting. Drónozgatták. Elészport itt föl a nagy ámba. Jó, drón kapta. Jaj. Ez tower? Van egy bug. Lehet, hogy toronyba bejönnek, repülőzik. És lehet, hogy etik lesz. Nagy ablak. Mi van? Hát arra ne pikeljetek, aztán ennyi igazából. Semmit nem tud csinálni, csak áll ki egy helybe a fasz. Van emellett azért. Ja, a towerre jöttek be. Lund, gyere el onnan. Sürgetően, köszönöm. Elhúzzam Maverick a falat. Drón azért nem fognak tudni. Amint drónozzák. Nem kell Bocsinál, van píkelni. kint main ajtó. Figyelj! Csak akkor píkelj, hogyha szólok Atikra, jó? Nem kell píkelned. Mondtam ki a Kaisenet, de... Nézem a kamot amúgy. Hát is Maverick van, etik. Vagy ablakot nézem. Lépcső, armori lépcsőnél fognak jönni. Biztos? Igen. Volko. Meghalt valami, meghalt. Nagyon jó. Nagy ablakból füstöl. Last operator. Megvan. Sír. Van, de fut. Van, de fut. Lentről is fogható. Szerintem rálátsz. Rálátok, igen. Látom ablakot is. Na erre honnan lőtt? Nagy ablak, nagy ablak. Ne hagyjuk oda neki, aki jött amúgy. Valószínű már jöttem. Még mindig kim van nagy ablaknál. Van kap. Olyan tud előni. Hogyha Képzeltem. Down to 50 egyet, seconds. nehogy neki küld. 10 seconds to go. 30 HP-s 5 seconds remaining. Time limit expired. Kedves voltam. Adtál neki egy killt. Nem értem, hogy nem halt meg legelőször. Mit találtam el, nem a fejét. Szevaszt Rajmi! Hát írd le, Patrik, hát bazdmeg, hát maximum megmondom, hogy nem. Így működik. Hozok egy pizsit nektek.
De miért Liquipéden oda volt írva, hogy ő droppolta hivatalosan az RLH? Mert amúgy én erről nem tudok, hogy hivatalosan droppolva lett, igazából csak annyi lett. Secure the Annyi bomb. lett megmondani, hogy nem szeretnek vele játszani a srácok. Megyek udóra. Jó munkát. Four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. 10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Hát ezek a nagy problémák amúgy ebben a teóriában. Majd elmondom. Van valami shield. Ahol ez. Jönne Monty, aha. Én ezt húzom be. Nem tudom, be volt ahhoz. Igen, de rájuk hoztak. Ja. Power be fog jönni. Jön a Jan a Power. Ketten lovaság. Mind vannak. Pingen áll paraszt. Na, Beütötték. bepusoltak, bejöttek már pilárnál. Egy tower lépcső, egy tower lépcső. Hárman lesz. Egy halving, egy pingen, meg egy tower lépcső. Egy a fal mellett van már egy meg a oszlopnál. Op 4, last Balra operator fal mellett. standing. Lesz marad. Nagyon jó. Jó, szép. Hostiles eliminated. Az ott mit csinált? Jártam üldögélt a sarokban. Tartott engem szerintem. Hát én már sem gondoltam, hogy nagyon gugolt. Layer Patrick maximum úgy jön be, mint csere. Tehát, hogyha erre gondoltam, hogy Slayer az új LLH játékos, LLH játékos, és szeretne tanulni, és ezért vettük föl. Úgy, mint betanuló fázisba. Jaj. Mindegy, jó lesz. Secure the bombs. Nem szándékosan hoztam ezt. Hova akartam letrakni? Op 4 has located a bomb. Be ready for Okay. Hoppá. Lehet, hogy Sport GT fogott volna egy drón, de elkadályozta. Nem baj. Ezek komoly 10 fiatalok. seconds left. Akkor csak annyit mondom, hogy szerdán, az aznapi M-nap fordulva, már új játékos lesz, hogy te játszol, én Op játszok. 4 has located a bomb. Be ready. Garázs nyitott. Armory jöhet, main bejött a Blitz. Na de jó. Jönnek kis tower. Blitz már fönn van. Rajtam van a blitz amúgy. Meeting még okés. A blitz, lund! Hát bazd meg! Rá, fönt. Megvan.
bocs. tower egy tete, kis tower tete. Rám fönt van? Igen. Itt Nem van merek. fent a bug. White-nál. Bedroom felé. Azt meg anyád, az meg ott bújt a sarokba, a kidsből van a rám. 2 van fenn legalább, vagy 3. Buck meg ott fönt. Szedik. Small tower, picture-ről, de Igen. bár néz. Egy injure. Itt a Small Tower-nél. Le van EMP-be a... Capcan. Jó, rám fönt. Az ha... Ja, Itt hogy azt fekszik. halt. Mind a kettő itt van lobby. Mind a Nem, kettő nem. lobby. Öltem. Itt a egy a Alminában mit? szekrénynél. Geci. Kim van még small tower. Egy meg- Egy HP-s az Egy ész. meg lépcsőn lehet fönt. De ez itt fekszik a Egy sarokban, az injured biztos. amúgy. Ez az. Op 4 eliminated. Na. Successful. Miért? Szevasz, Forti! Miklós. Forti, V betűvel, V betűvel, A nem hárval. véletlenül az hárval. A hurti. Jaj, meg benzin. Azt a 35 kemény pont. Hű. Mehet is. 33 egyébként nálam. Go. Bocs Marci, késő reakcióért. Ja, semmi gond. Semmi gond. Kiléptetek már, vagy? Állítsuk le szerintem. Akkor bukott. Állítsd. Ezért Bazsi, megint ezért van? Még benn vagy az ezért? Nem vagyok, persze. Én Ja. azt látom, 44% az alapek. Annyira imádom ezt a játékot. Legjobb game ever. Szóljál Bazsi, hogyha lehet indítani. Oké. Igen. Még itt rád kell várnunk. Vagy micsoda? Nem, ezt csak úgy mondtam. Ne, Mehet? Biztos mehet? biztos. 100%-ig? 99. Akkor az már most nem jó. El is tört a game. Jaj. vagyunk. Jó. Tetszik. Mi van? Mi történt? Tényleg. 54-ben vagyunk. Hogy ellenek vannak. Oh. Ó. Nézem meg a Messenger-t, megnézem. A 4 srác az legit. Ja, izé? Teamet van a Nem, Tudom. Paulus. nem, mert nem tud. Négyen volt a botban. Nem tud cancelálni, azt hiszem ilyenkor. De ebben vagyok fix. Ilyen előfordulhat, hogy csak 4 ember volt. Előfordulhat, mert vagy az emberünk. Utoljára ilyet 3 éve Esett. láttam, hogy nem dolt be egy ember. Az igen. Olyan régen voltunk az Oregonon, nem? Ja, tényleg. Most tudom, játszottunk mi már marra, majdnem, vagy valami. Múltkor hány bankot játszottunk? Múltkor hány bankot? Hát körülbelül. Nagyon jó, köszönjük a Montibant, igen. Rosszul indul. Banán egy test.
És lepörögni. Szenvét. Mit nyomjunk? Nem tudom. Az ami. Jókos. Kinek van kaputelefonja? Nem tudom, kinek van kaputelefonja. Nekem. Nem tudom. Hát ha recsegek, az esetleg. Doparom pázápol. De az csak a Discord csinálja. Összeveszett a ringóval. Nekem másképp szól, mint ezért a streambe. Különben. Nekem is ez másképp van. Marci, Yes? láttam visszakerült a VIP adás. Van VIP statod? Nem tudok róla. Nem tudsz róla? Jó. Nem tudok, hogy van nevívzatom róla. Protect the bomb. Sebastiani! Ja, van egy ház, hogy mit írkálkelek. Engedd el, engedd el. Vajon ki? Bekepörül. Majd én. Elszorolnak el. Aha. Bocsi. Ezt nem akartam. 10 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. You have been spotted. Your location has been compromised. Ki volt az az egy gyilkos? Én. A kurva. Megó, mehetünk ki fel? Nem vitetek ki. Basi, te mit látsz most éppen a Nem képernyőn? vitetek ki. Na, Nekem basz. se. Egyszer. Na, Itt basszus. vagyok. Jó, várunk, Várjál. várunk, türelmesen. De jó az a játék. Kiérkeztem. Jó, Basi, te? Én is film vagyok. Marci, neked is jó? Aha. Jó. Zsolti? Zsolti meg a game is kidob, vagy a Discord is. Mindegy. Reméljük, hogy minden oké. Zsolti, jaj, zajlva. Nem tudom mi ez a zene, de ezt kikapcsolom. Szétveri a fejemet konkrétan. Szevaszlak szépen. A napokat. Ez az, nagy lendülettel. Most be vannak, tehát most jó a sztori. Tényleg. Hűha. Legit a meccs, ezt hiszem. Itt van megint Y Vex. Kivágják Emeraldot, kirakják kanát. Ez biztos. Oda néz, micsoda fix info. Jó meglentem. Bank. Mert a bonkarra vagyok. Ahhoz azért mennyire kell jó játékosnak lenned, hogy 2296 meccsbe kerüljön 5 champion. Micsoda? Emberünk a Y.Vexnek 400 alatt 3000 meccse van és champion. Szebben él. Tehát mi vagy nem csak. Garázsba meg föl lehet menni a kis kocsira? Az ami van? Nem lehet felmenni, meg ki fogjunk vannolni. Ja? Itt a válasz, de Úgy tényleg nem lehet. nem lehet. Úgy tényleg nem. Nem, már nem Valóban. lehet. Ezt már megnéztük, hogy lehet-e vagy nem lehet. Ja, kivették?
Nem. Bannolva nem lehet felmenni rá. Hát igen, de hogyha nincs bannolva, még fel lehet. Azt nem tudom. Nem, Mert megkérdezzük nálunk a el. játékoknak 90%-ában ki van bannolva. Mi a Peter erre fele? Oh, játszunk. Élvezzük ezt a csodát. Nem olyan feszült amúgy, ezt pont tegnap esélyeztem ki, akit esetleg érdekel, hogy mi van Mátéban, mi történik a Honvédban, mi merre, hány méter, az nézze meg a tegnapi vodot. That's it, that's all, ennyit kell csinálni. Pontosan elmondtam szóról szóra, hogy mi történt, hogy történt, miért vannak ezek a változtatások. Ja. Mindig minden jó, Laxai uram, mindig minden jó. Secure the area. Keep the bombs protected. Ja, Bence, itt hagynék a chatten? Vagy te már remélem, hogy itt hagy még. Akkor nem kell leírnom, amit akartam mondani. Nem Tudom tudok, a headchecket. nem tudok Ubisoft Connect-es játékot elindítani, mert itt R6-ról beszélünk. Nem tudom Totálisan vakon voltam. elindítani. Nem tudom, hogy miért. Úgyhogy konkrétan csak milyen a konflikt. Van lent egy Azt írja, hogy nincs megfelelő resource a számítógépemnek ahhoz, hogy elindítsa a játékot. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Valahol lobbyban. Itt volt a mainstay zone. bocsánat, fordul. Egy ilyet Gyere. ide. Nagyon szépen köszönöm. Szerver. Ott Google. Monty-es szerver van. Headshot ugye nem húztuk le, vagy? Tartom. Na, bebaszta az ablakomat. De nem baj. 3-an vannak szerverben. Jön. Jön fel a Starzon a Monty. Hol lőttek le, vagy honnan? Monty megvan. Egy szerver meg Nem kell pékelnem. Kifagyott. egy HP. Monty esett. Garázs volt. Nagyon szép munka. Szerintem 2 a szerver, nem fix. De. Pedig Aha, talán garázs nincs egy. több. Garázs egy. Hát hátul van, Nem hátul vagyok van a egy. squad leader, srácok, mi történt? Aztán garázs. One op 4 remaining. Ló lépcsőn van a izé. De Vagy hátul van, vagy közel van falhoz. Mentő előtt pikkel kifele. Hova tűnt? Piros autó Mentő mögött mögé lesz szerintem. jobbra, amúgy piros autó mögött lesz. Nem, felettünk van. Elfutott. ennyi idő alatt? Nem biztos. Csak nem egy szellemmel küzdöttem. Komót kilőttek valahol. Hol Main jár? lobby kama. Talán lobbyba, Ja, main lobby kama. Defu van szerver. Jön szerver. Bejött alján ment. Op 4 eliminated. Mission successful. Ki fagyott ki? Ja, Ford GT, Korné. bazdmeg. GT. Ford GT, bazdmeg. Benoikám, bonjour! Valami Bonjour. történt, kapott egy forgalmat, utána Nem, kifagyott. Discordra is eltűnt. Azt mondta, hogy ő velünk nem játszik. Kéne számítógéppen játszani. Kastély. Kell valami Marci neked kastély mellé? Nekem nem.
Ja, úgyhogy mondom, nem tudok elindítani semmilyen más R6-ot, csak a Steam-es és a main accountomat tudom elindítani, semmi más nem tudok elindítani. Na mi? Csöntő van. Hello. Op 4 has located a bomb. Plan your defense. Én akkor jó a Steam-es, meg ez is. Kell meetingre ott neked, Marci? Hova? 10 seconds to insertion. Hova töntem? Igen, hova? Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Ha Istenem, hogy basz már telibe a mú. Kettő. Ablakba. Mainstairs, ha jönnek föl. Belement a visionbe. London, spirál. Feletted van már balra, Lund. Ablakoknál lesz szerintem. Nem, bejött 90. Last operator standing. Szápős. Szóval száll. Jön mögötted. Gen. Ente, my bad. All friendly. My bad. Egy HP. Le kellett volna lőnem Y meg. Port GT have left the game megint, jó. Valami ott, ami jó. Azt nem volt, hogy nem engedi vissza a jel. Erre visszaengedte. Se tud visszajönni. Visszajött, Discordra, és aztán megint lelépett. Ja. Az chill. Valami az internet konnekcióval nem oké. Kell állítani egy cseteportot. Lobbyba hogy jöttek be? Besétáltak. Nem tudom. Ja? Besétált. Secure the bomb. Jött be a vágta, hogy átadott jött meg a... Melyik a Green. Szerintem main lobbyba dob már kamar dobja main lobbyba, mindegy. Akár ki is a... Akkor lesz ott menni. Megyek. Op 4 has located a bomb. Be ready to Aha, ugyanaz az. Két drón is így. megint csinált egy drónnal fáz. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Hamar fönn van tetőn. Mi a faszom az úgy? Nem tudom mi lehetettem. Segítség. Striker? Rem meghalt. Skype-ban van, lobby Skype-ban van valaki. Es jön. Square jön fel, de elmondom mindeget. Benn van izé. De most Spectrum. Szájtom. Ja, szájtom. Szájtól. Hát kicsit. De egy bent van. Nice. Ő stopban. Estók rajtó volt. Befut Jenny, automata Jenny felé megy. Longon? Más. Aha. Jenny. Mind a kettő, mind a kettő Jenny tört. Az nem jó. Tovább mentek. Be tud sétálni szájtra az es. Igen. Miért húztuk le? Ez mi a fasz volt? Lehet már besétált. Ben volt a ketten szájton. Igen, Asztal tudom. mögött.
Azt miért húztuk le ott azt a falat? Melyiket? Akárki is húzta le, ne tegye. A meetingnél. Azt a dupla falat, mert azzal nem tudom, megöli a keszeltaxot. A meetingnél, tehát a desknél a hosszú fal, a trámnak az oldalát, azt nem húzza le, azzal nem tudom. Gatya. Akkor azt lehet én húztam. Nem, mert azt azért mondom, hogy ha legközelebb, hogyha van keszel, onnan a trámból le lehet tartani az egészet. Jó. Közben. Mivel kéne egy számítógép? Jaj. We need to locate a bomb. 5. játékosomat felszólítanám, hogy jöjjön vissza. Forgate és playing. Én Ez voltam a szívem. csoda. Van egy mira. Bent vannak? Aha. Rájuk. Frost. Frost rakott trapet. Jó Haló? napot! To insertion. Jó napot! Mi történt? 3-szor ment el a villany, most ebben a 10 percben. Fasznak szerelted. A bomb Nem must itt be arra tudok. located and defused. Nem, még egyelőre nem látok semmi a felhőt. Dobbi kamoffos. Igyekszem visszajönni. Na, forogjunk át main lobbyra, jó? Lehetőség szerint. Menjek én is? Hát egy embernek kéne repőre menni az ablakokba. Én fel fogom tolni main lépcsőt, megnézzük, hogy van-e rajta valami. Tudnánk itt tolni hátba. Bomba mögött van egy. Ez Van honnan clear volt. sikerült? Side-ról. Side ablakból. Kéne mennünk. Az egyes reinforce-nál van a faszé. Hát, Próbálj meg ki! Kibekkelni Itt van az ajtóban. Stockajtó, stockajtó. Most ütik. Megy Jenny ajtó felé, shieldnél. Shield mögött. Jó, onnan... Beugrott site-ra, mire megy. ez probléma. Egy meg longon van. Hát van egy fordított mira genitoron, meg van egy... Diffuser has been secured. Csak meg egy volt longon, arra figyeljetek. Tehát longon az asztalnál volt itt neked balra, nem tudom, Isildur kicsoda. Hopp, azt pont látta egy ember. T-bomba mögött. A másik itt volt neked longon. Balra volt neked. Oda tarts. Ja, ott lesz. Ott volt. Nice. Adta neked bal oldalon lévő, a jobb. Ott a mögötted. Friendly last Hátul operator geszi standing. falon, Mögöttünk. szájton van 20 HP-s meluszi. Azaz. Op 4 A szívem. successful. A szívem. Ugye, ez második ilyen kis kör volt, bazd meg, hogy konkrétan emberünk így semmiben áll, és én nem vettem én se észre most se. De nem, aztán mondom, hogy hol van, mondom. Isildur, nem tudom, hogy kicsoda. Válaszni. Ja, balra neked, mondom, hogy balra. Válaszoltam. Várjál, mondom, hogy hogy én vagyok. balra, mondom, hogy balra, még mindig jobbra nézem, mondom, balra. Jó, ott lesz. Majd utána megszwingel a fasz, és mi történik, bazd. Én nem várok sokat itt, nem az, csak nyerjünk már, ne legyünk izék ellen, bazdek. Csávok ülnek egy helyben, azt nem tudom, néznek ki a fejükből, ne veszítsünk. Fogatlan crew, bazd meg. Hát, nem fogatlanok, de azért. De fogatlanok. We need to locate a bomb. Jó, de melyik bal? Igen. Your drone has found a bomb.
Van egy golyó. Seconds before insertion. Ja. 5 seconds to go. Jégernek -2 tárba sikerült kilőni a Found the trónon. bomb. Make your way to its location and defuse it. Lobby kamerás. Jó, megint mira. Alulról Akkor kiszedjem az az őket? utolsó. Ki lehet? Egyben van ebbe egy kis office-ba, egy jéger. Apádam. Nyomja rá a ablak mögött. Mit hol? Mit viszed? Mindjárt nézem. Mindjárt nézem. Nincs. Amúgy. Valaki szájtom. 70 HP-s. Kanapé mögött. Fixer. Kimozgott. Most nincs el janitor rotát. Mira nyitja janitorben. Van egy main lépcső. Én lépcső, faszi. Mira és a barkuli rotál. Okra Izirdú, gyere vissza arra a repőre, gyere vissza, gyere. De tessék. inkább erre az oldalra, gyere vissza a repőre. Leafből most jött ki. Ott jó van. Arra figyelj. Egy HP-nek kell lennie a sávon. Meg kell tolnom, le kell fegelnünk és nyerjük a kört amúgy. Jó, egy halt, nem Borden Ez volt a halt. vicces saját. Megvan. Valkó jó és Mira a side környékén van. Jégerről no info. Jéger geci, nem van office, vagy mi a faszom, mi a? Megy Jane vissza. Basz meg. tiszta. Na, veled Bocsánat. nem Jane tiszta. Szerintem egy mit. Mira mögött. Ki kéne menni egy embernek repőre amúgy. Kettő volt kamerát hiszem. Basz meg folyosón itt van a Borré. Egy longon van. Nice. Jó, Itt van Mira mögött. Mira mögött. szép. Egy két valószínű aztán. Nem látom. Aha. Itt van. Ne. Ajtó. Itt van közel, itt van közel. Janitor Nincs rajta. Ugye Izirdú, tettem. 15 seconds. Jane látja. Jó, szép. Mi történik? Most harca jároktam az észen. Ja, nem baj. Kegyetlen. Nem tudom, mi komoly történik, playerek hogy azokat a vannak. mirablakokat hol láttam, hogy a span, azt nem tudom. De ez borzasztó kemény. Majdnem kimondtam megint, hogy milyen videóban láttak. Figyelj, Mazsi, addig kísérted a sorsot, hogy bal lesz. Nem mondanék semmi csúnyát. Hát tudom én azt, hogy mit akarsz mondani. Ja. Falcon tiszteletére meg kell mennem egyet DMR-re. Ugyan. Nagyon jók azok a mirák? Patrik? Aha. Nem tudom melyik izébe vagy. Ágban. Patrik szót rendesen kéne. Félek, hogy kinek videójából voltak ezek a mirák. Gondolom Marcival közös barát. Lent vannak az urak. Ja, van egy kaid. Located a bomb. Szerverben van valahol. Hátul. Akkor viszont revidiálom az álláspontomat. Tudok nyitni két headshot, melyik legyen az? Vagy a két teramos, a kis semén, a kettő másikat van a Ying.
Hát még goldot is kint hagyjuk, vagyunk a plusz. 5 seconds before insertion. Hol akarom nyitni? Proceed to bomb's location and defuse it. Ahogy a... Nálam van ilyen. Megnézem. Itt Aha. Nálam csak nyitó. Vagy akár itt egy elevator vagy Lóbikom esett. You have dropped the diffuser. Defuzert ne adjátok ott lehetőleg. Nem mindig itt van. Kupán elvileg üres. Nem üres. Itt van benne a kamerára. Diffuser has been secured. Pingem. Visszaválva. 4-es ping. Ja, nem. Vagy ám lehet, hogy ott van. Feküdt. Majd egy kicsit. Megint drónozok. Majd egy kicsit Must jót. recover the diffuser. Ára. Tartom. de megijedtem, geci. Kihalt. Kihalt. Kajra. Kamerára. Akkor elvileg. The diffuser Tegyél has been mélyre recovered. tegyél egyet. Kamot. Azt nézem, hogy Jössz nem kamerán, fekszik. bemegyek. Jövök. Lobby kinyitva. Nálam az a... Kaj, a világ legjobb játékosa lenne a Itt szerverben. vagyok, Nem is várja. tudom. Melyiket nyissuk először? Mindegy. Gyere, akkor Mutatjuk ezt kezdjük ezzel. Nézem hát a kamat. Várja. Nyisd. Hol véjelcset is nyitatod majd? Mehet. Hol véjelcset ki kéne nyitni, meg ki kéne nyitni nekem a Nyitom, mirát majd. D4. Másfél perc. Mire a Garázskamat blokkodban tudjuk valaki? Az nézni? meg itt van kéken. Kék, a izé kait. Nézem garázst is. Ki kéne nyitni nekem a mirát, gyerekek? Kék a kait, itt a kait. Nehogy menjen. Mira mögött nincs. Kaj, jön nektek Ki srácok. kéne, Igen, ki igen, kéne igen. lőni? Openbe van. The diffuser is no longer in your Azt possession. mondom, bejött. One friendly operator remaining. The diffuser is now secured. Egy van valóban. Egy main alján. Garázs felől. Hogyha nem 280 év lett volna, bazd meg! Ha nem 280 év lett volna, bazd meg, amíg leszkópol az a szar. Szavazd, Danikám. Ó, Isten. Szóval legalább defendelünk. Az meg AR-rel megyek, akkor vége a körnek amúgy. Lántra menjünk? Aha. Faszom. Nézd meg. Bele fog falni. Protect the bombs. Húzom a headshot. A main lobbit húzza, BLF. Oké. Open. Main lobby meg lift az enyém. Ja, ez a szerverre csak ne húzzuk, na. Mi a helyzet, megye szépen? Bomb location compromised. Plan Nagyon accordingly. szépen, csak az idegbaj kerülget. Down to 10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Minden legnagyobb rendben, amúgy Danikám. Veled mi újság? Tunnel drónozik. Tokábbi kint.
Első a garázsból, 2 garázs. Esés nomad. Az kemény lesz. Nyitották a mirablakot. Es még garázs fixen. De valaki lépte. Egy szerverbe bejött szerver. Meg garázsba es még mindig. Garázs egy hát. Vagy milyen? Bejöttem. Fején már szállítom, Melyik szájton? az utolsó garázsos volt, nem kell Utolsó píkelnetek. garázs. Látjuk garázsot, hogy jön befele van. Jön. Eljön a lépcső felé, lépcsőajtó jön föl. Bent van már. Jó, szép. Hányszor átnánk kicsit Volgon feelingem volt. Milyen? Benn vannak szállítva az emberek 45 másodperc, a fekete a DC amúgy lakszaiken. Tehát kicsit olyan Volgon feelingem volt, hogy 50 másodperc benn vannak szállíton, ordítunk is. Méghozzá egy sledge, shotgunnal van benn szállíton, tehát nem nem tudom, nem tudom, hogy bevolkolt volna a nök vagy valami. Meg ott van mögötte is már a Monté, és megérkezik nagy haptákba hátulra. Tér. Hát ezt a Terra csanáttal láthattuk. A 2017-es SI Invitation eldöntőn, nem? Jó reg Flangor. Langorn az öreg. Én amúgy azt hittem, hogy azért valaki tartja szájtot. Nem Végig mondtam, hogy szerver. Én azt próbáltam, csak berobbantották a falat ugye a garázs felől. Ja, ott azt értem, hogy miért nem ott húzva egy fal. Use your drone to locate a Igen. Ugye elsőre kaptam a kakát, első a moziban, de most még nem tudnak, hogy 10 BP szint a fix. Hol már van? Vannak ők is. Van egy keve upstairs. És csak akarunk ennek a lejrával? Lementek. Mehetem Van úgy. helyük. Van Oryx. Meg... Oryx. Ja. Igen. Nem kellett pingelni őket, mert a kaverját elkapjuk, mit szoktuk hozzá. insertion in 10 seconds. Ő amúgy biztos, hogy kurvára nem fog örülni amúgy. Insertion in 5 seconds. Úristen, Nem ott mozgatod, emberek- nem mozgatod. Ela is van. Láttam, hogy Ela is hol van. Folyamát a nyomjam a scan. Jó, már Ki is lőtték a kamerát, vagy ma tizen Vault nincs behúzva, de kaverot. kamerát. Egy tellerbe. Nem mondtál le? Osztóját, de nem. Először betrekkelem az Oryxot. Szerintem lobbyba is van valaki, de nem fix. 48 Hang. méter, ez fönt van. Jó. Ez a faszi, ez fönt van. Stock környékén. Most jön a kaverra. Kilőttem a proxit. Ment a kaverára. Nem lehet, hogy föntről fogja. Itt vagyok. Fent van office-ban az Oryx. Van egy lyuk a mennyezeten. Kaverra Bloon lement Bloon. Figyelj, Bazsi, egyelőre üres. A kaverra az lement Bloon. Tettem Valami Bloonra vigyázz a egy mennyezetre, mert van lyuk a mennyezeten. Ja, okés. Jön a következő. Oryx. Bakkecske. Tekkelem a bakkecskét. Fönnáll Blue tetején a kai. Az probléma, akkor nem megyünk arra. Fent van stockban a faszi. Jön föl. Kai valószínűleg már föl volt. De mit? Blue-t. Kilőtt a kamomat? Aha. Merre Lund? Jó napot. Nem. Szerintem lépcső. Must recover the Alja, diffuser. igen. Main One friendly alja. operator remaining. Pixel tart. Még voltam lenni, mit van, tudom, bocsánat, lépcsőn volt elnézést. Csak elindulsz.
Más. Mi van? All friendlies have been eliminated. Na, a champion úriember fölkelt. A falon keresztül. Jó, de hát az ugye zaram úgy. Champion Ez- úriember. Szar. Ő volt mély lépcső alján. Elnézést a némításra, nem tudom mikor sikerült föltennem. Szia, Dori! Nem működik a DC meghívó. A lenti DC meghívó amúgy, Lakszai, ami van a leírásban, ott van egy ilyen kis csodakép, hogy Discord, arra rámész, akkor működni fog, ha minden igaz. Jó munkát, Dani. Micsoda? Dolgozik? Na már. Kamuzik. Hello, gay. Secure the bombs. Nem tudom melyiket. De csak azt nem Még húzzuk le, Ja, mert a dupla fal le volt húzva. Ment holvére egy drón. jó van, főmeleg, ne dumálják. Ten seconds remaining. Down to 5 seconds. Valakinek Jenny környékén kéne játszania mindenféleképp, hogy ne csak berohanjanak a pont. Megyek lőbe fogom a körlépcsőt. Kettőn vannak. Klónozzak Square-t. Jön be az Amaru. Bent van Square-en. Pink környéke. Tartom. Balkon is van kint. Mindig az ajtót. Fotolnak. Fejbe lőttem amúgy, bazd meg, te oda lövök, ahol a feje van. Balkon még kettő. Amaru meghal. Egy outside stock. Balkon szerintem ketten. Lund, ne píkelj, maradj ott! Maradj ott a sarokban, ne píkelj. Stocknál vannak itt ketten. Balkó ajtóból szedik. Nice. Defu esett. Okés. Balkon még Maradj mindig. ott, Stock Lund, be fog látok jönni, minden. stock Stock be fog benn jönni. van. Meghal, nem hal meg. Hatchen el. Ping, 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 ping. Tolja be, kettő stock, még egy. Az talán injured. Nem injured. Pingen van amúgy. Nice, még egy stock ajtó. Leugrik. Op 4, Meghal. last operator standing. Nice. Jó. Szép munka, ura. Megint szedtük. Hát ez tényleg olyan volt. Én nem tudom, fejbe lőttem a passzit most az utolsó körnél, és Célzt lőtted fejbe? tegnap Baluék ellen játszottatok kombájnak. Kik azok a Baluék? Kik azok a Baluék? Valaki küldjön majd egy invitációt, urak. Mindjárt. Én vagyok a lead. Jöttetek? Ja, én kim vagyok. Ma lépek is. Még egyet jövök, aztán köszöntem szépen. Lehet, Én volt? hogy Win volt, Ja nem, ez idő leszállás. volt. volt vagy a lead. Átadom. Jó, hát köszikás. Hát is.
Nem, ez az on sportod. Egy nagy valószínűséggel vagy balkat neki a izé, hogy mondod? Reked a klip amúgy. Laci. Hát top tier amúgy ez a klip. Isten Gold 1, azt a kurva. A Na, ez hajasok top azok tier. tényleg csaltak? Igen. Az baj. Hogy mondod? Hogy mondod? Laci. De delék azért kiejtették őket. Hogy mondod? Hogy mondod? Jaj. Lekerekni valami viccesbe amúgy ezt a lacis klip erre. Felkiáltójel, hogy mondod, ez lesz nehéz én. Csinálok egy kommandot. Nem fogalmam, hogy kell így csak így beírni, és úgy csinálni kommandot, hogy fel kell mennem a weboldalra, és ott kell csinálnom sajnos. Öreg vagyok én már. Félek az Sky lesz. Nice. Igen? Azt mondja, hol? Aha. De beírom. Ők nem ellenünk voltak, a Wilddal játszottak. Nyugi, még ezen úgyse voltunk. Lecsitom egy, csak szólok. Hogy Ja, úgy néz ki. mondod? Gondolom mosa. Patricknak a képét. Berakjuk. Aktív command. Beleírjuk a neki. Hogy megkiáltójál átverve is van most már ugye. Ezt nem hallottam még. Új várja, hogy átvert engem? A barátját. Hagyjuk. Hűha. Újvári és a barátok. Ja, nem, szeretjük. Átvert. Újviket nagyon szeretjük, amikor nem. Néha ez elég sűrű sajnos. Nem, aranyember. A legszebb norvég, akit valahol láttam. És az egyetlen. Na. Megint egy Oregon? Hát mi van itt? Ma még nem voltunk rajta. Ahol még alig voltunk, nem is játszottunk még rajta. Úristen, milyen Oregon. Sose voltunk ezen a mapon még, ugye? Nem. Nem. Ó, VM. Igen. Milyen pályánk. Marci, erre van stratod? Hogy erre még nincs? Erre Oregonra van. Tudod lelőni a slusszpoint. A C4 egy. I'm about to break down. Egy mute jammert majd etikre szeretnék kérni, erre a szent pontra majd. Kérem. Robi. Bocsánat, uram. Sajnálom, dugó volt a város szélén. Ja. Igen, légy szó. Tehát így dupla falat tudtam le ugye a Marci. Micsoda? Tehát így dupla falat Robi felé menjen le, ugye? Húzd, hát vagyunk, húzd. Aki véle itt tart benne, mert vagyok. Protect your bombs from being defused by Op 4. Beelőttem az ablakba, vigyázzatok. Mennek tower felé. Valahol van benne feltemény. Main ajtós. Jó. Towerbe ugranak befele legalább ketten. Dönt megíró szája lesz, ha? Gondoltam szólok. Harmoninál drónoznak. Armorinál repülöznek. Drónoznak is. Kijön konyha. Egyen green hallway-ja. Ez nem egy ying. Es lehet, hogy körbe kerül White-ra egyébként, csak mondom. A bomb has been located by Op 4. White-ra. Jó, egy 0-6. Egy Gyere, vágva. van még egy izét?
bandit charge-ot. Aha. Tag le oda a faszomba. Ja, nincs. Merre? Ash meg az IQ fél HP és lent vannak mindketten kitchennél. Akkor feljött White. Meg Itt vannak már közelemben. Nem Zero, hogy hívják? Flores a drónos gec. Bocsánat. Itt van előttem. Egy még mindig Megy main alattam felé van egy. valahol. Mute vagy, jammered még? Ja, nincs mute. Hát. Bocsi. Persze. White alatt lépcső, ketten, armori White alatt lépcső. ketten. Bazd meg, ez mi a fasz csinált? Egy Ash, fehér, ott. egy white teteje, egy Ott van az IQ is. pingemen áll. Pont a Szobából lőttek el, vagy a folyosóról? Engem Engem- föl. Tolja picit. De ott áll az egyes pingen. Egyes pingnél van. Fehér lépcső tetej. Armory felől egy. Nagyon szép, nagyon szép, nagyon szép. Jó, Halt, Injure. halt. Nincs az S Reden. Az IQ meg fél HP. Ott, szedi. Nem kapta. Mindketten dobott. Don't maradjál. Állj be oda a sarokba, állj be oda a sarokba. Mondom, oda a sarokba Látom állj. trofikamat. Don't. Oda, értem. Igen, a breach-et. Bejön trofi, bejön trofi. 15 seconds. Mindkettő jön befele. Lovasak. Ajtó. Don't, akkor lősz, amikor érlövök, gyere. Bejött az S, bejött az S. Mindketten bementek. One op 4 remaining. Mondok, One friendly remaining. Op 4 eliminated. Mission successful. mit tartottál, Lund, úgyhogy mind a kettőről meg volt az info. White. Hát de meg volt az info, hogy ott van. Jó, az info az lemaradt. Na. Bocsánat. Mikor lesz NLH mes sorsolás? Most egy kedves content creator barátom átvert, úgyhogy most nem lesz, mert nagyon meg vagyok sértődve. Később majd igen lesz. Secure the bombs. Ajjaj, Örök harag? A legjobb. ezt a helyzet. Urán van. Beszerelve. Mi a sor? Kemen? Bomb location compromised. Accordingly. Jó, Down to 5 trófízzel seconds. fel. Húzza. Valaki beúszta hecseket fönt? Op 4 located bomb. Get ready to Izé nincs lehúzva a rendes. A main hegyeket meg az ilyeneket hagyd a picsába, ide a fontos. Mit inged? Mész. Jó. Vagyok most. Én egy itt van nem messze tőlem, mennek Freezer felé. Belementettek. T3, T3. Meetingen vannak szerintem. Van itt egy Egy fixen itt van mellett. Shower felől. Ki fog drónozni. Ez a van. program rohanni az emberben, gyere. Jó, hároman gyertek rám. Freezer fel, ez Zsolt. Kitchen meg shower felől jön. Lejött Freezer. Démos freeze. Top tetején. Egyset is bontotta Freezer. Leugrat. Bazd meg, nem találtam. Bazd meg, betörte az ablakot. IQ is Freezer felől jön. Behúzzam blue. Jaj, jöjj ott már! Ezt tartja, hogyha onnan kiszringeltek. Jaj, azt tarthatod, Lund. Bazd meg. Ez az első mi a fasz csinál? Freezerben vannak. Halló? Deimos mira mögött. Freezerbe. Beugrott az S. Bomba.
Egy elektrik. Jön rád! Belőttétek. Sehol előttétek egymást. Hogy bazdok, ezt akartam mondani. Hogy elektrikre kidobhatod utána a C4-et, amúgy bazdok meg nagyon jó lett volna. Perfect timing. Nagyon van, Azt nem értem, beülök a hogy még mire Demosba- mögé. Demosban hány nyüves... Hát kb. 3-at lőttél bele, a többi az mellé ment amúgy. To be honest, uram. 3-at és 36-ot sebzel, ugye? 110 HP-je van. Ha minden igaz, akkor maradt neki 8. Jó számolnak a matematikai És ezek szerint... És képleteim. igen, csak hogy a játék szerint megmaradt neki 80. Az jó. Hát tudsz Nem, számolni. fölvette a pajzsot. Protect the bombs. Holnap izé lesz, ami nagyon Na, Headsre mész. El nem tudom mondani, milyen komoly lesz. Mi lesz hol? Á, Egy ember egy évvel idősebb lesz. uh, Hát nem. vagy így érkeztem hazaérni addigra. Op 4 has located a bomb. Be ready for valahol van drón. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Geci, itt nagyon nagy bajok vannak, srácok. A drót nem találtam el. Tehát a szokásos Emre, full tartom, ütés világot, csókolom, többet intézem. Fog nekem itt beugrálni a passzívaznak. Valaki injure. Szerintem- Ugyanazt szerintem megint freezer lesz, freezer. Freezer Ah. teteje valószínű. És jön egy pajzsos is. Jöjjenek. Jön egy pajzsos is. Itt összeges drót. Pár, Szerintem Szólni Tower lejön a shieldes? 2-3 ember. Már lejött. Ez hogy nem tud. Részben van már. Jó, halt. Mira mögött. Mark itt van. Pingem van. Lehet, hogy tower lejött, nem tudom. Nem, meghalt. Van még egy Jackal, van még Back egy. 30 HP freezer. Jackal. Ott Zsolti. Blank. Lont, hova akarsz flankelni? Lejön egy Felesleges, tower. menj vissza. Back nagyon lovas 30 HP. One op 4 remaining. Csak a tower felett. Jackal Tower-nél lesz. Még mindig. Mindig ott van. Tower. Ja. Most forog az öreg. Meeting. Meeting. Ezért mondom, ne is itt a hatch. Jó, nézem a freezert mögötted, Marci. Freezerre jön. Valaki Nézem, hogy- mint is tart. Szögem van rá, hagyjad. Van egy drón. Zsolti. Nem tudom. Lont, ne pikkelj el a picsába. Eljön meg. Hát akkor nem kell izolni. Fekszik a box mögött, szegény. Victorious. Nem kell izélni, csak nekem 50 pont. Overheal. Igen. Azt a kú. Hát még Back is nagyon gyalázta a kemény, Marci. Back is nagyon kemény voltam, ugye ott táncikáltál, nem értették, hogy mi történik, hogy van egy mira ablakban, azt a mindegy. Ja, ablak, hogy lehet? Ablak. Eljesen. Beraktam a cím? Nem mindegy, nem is már biztos. Ah.
Istenem. Minden a legnagyobb rendben van, ember uram. Aztán önnel mi a nagy helyzet? Meséljen, uram. Fönt kezdenek. Készítem már hideg pohár vizet, amit tegnap megígértem neked? Még nem. Van Kaid, van mennyezet. Mondom. November úrnak egy hideg víz kell, amikor hülyeségeket beszél aztán. Hideg víz, úgyis, az mi Ajaj. az? Ajaj, van annyi hideg vízünk? 10 seconds to go. Valami ablakot tettek. Ki fog ugrani vajon? Classroom Bomb van. location and Ez lehet, hogy Engem kiugrik. meg ilyenkor hívogatnak. Tényleg, uram. Ben van a armoriban, ben van az armoriban a dock. Akar kinézni. Megyek armori repőrre, jó? Kinéz trofiból. Van. 10 sarok. Sok main lépcső volt. 1 HP, de... Main lépcsőkörje. Van a sarokban van a doki. Kaid 10-ben van, balra tőled, Ford. Igen. Bent a trofiban. Echo drone. Ben van trofiban? Trofiban van a doki, fölhílelte magát. Szerintem már bement azóta száll. Szituáció a következő, nem állunk jól. Egy 10-ben van B-bomba, bent egy. B-bomba mellett. Probléma a következő. Mi? Basz meg, az volt, megtévesztette. Na mindegy. Nem az én drónom, hogy én bazzom. Csocsó elvileg clear. Ó, fekszik, mint a Sarokban. Ó, kicsibe hallom. friendly last Ketten vannak operator kidzbe, standing. egy meg nem tudom. Basz Four meg! eliminated all friendlies. Ilyenkor amúgy, hogyha vannak ilyen elvetemült ötleteid, Lund, meg itt kedves indulásság, akkor szóljátok, akkor érdemesebb arra fókuszálnunk, mint hogy én most elmegyek falat nyitni amúgy. Bocsánat. Megpróbáltunk mondjátok már. erőszakoskodni. Nem, csak mondjátok, mert amúgy mondom, tehát hogyha nem, nagyon sok embernek amúgy ez a legnagyobb probléma, hogyha én nem tudom például, hogy mit csinálsz, akkor fogalmam nem lesz, hogy mi lesz amúgy a könyv, vagy mi ez a körnek a kimenetele. Ugyanaz igaz itt is amúgy, tehát hogy én nem tudom, tehát hogy mehetek én ki a nagy a falat, meg minden, hogyha ti beugrottak ketten nagy ablaknál, azt egy mukkot nem tudok róla. Urrén skint, már is. De az Mikey. We need to locate a bomb. Alucska. Your drone has found a bomb. Majdnem teljes körképünk van. Ucsó ki lehet. Talán mire? Izé alapján, Soti alapján. T3 kamera, rá tud ülni valaki 5 lépcsőn. seconds before insertion. Légy szíve.
Nézem a T3-at. Proceed to bomb Okay, location okay. and defuse it. Fett. Okay. Elengedtem. Igen, mire van? Van rotájuk. Kilőttem a mirát. Nem, az Oryx. Ja, az ablakot. Nem tudom kiszedni sajnos. Flankel a rota. Jövök be, Marci, ne ijedj meg. Egyik egy. Nézem. Bal vissza, rota visszament. Kis szobánál van egy. Rácok, egy lesz fent itt. Nagyon jó, meghalt kis. Jó. Itt ül a sarokba, bassz meg! Mire a sarokba actually? Mire ablakhoz megy? Jobbra Pilárnál lesz van? nektek Sájkónál van, Kajsz. Fél HP és a mira. Mi? Gyerekek, Iaka itt fönt volt a... Mögötted fut, kék. Last operator standing. Hol a Kaid? Kai fönt volt meeting. Diffusers online and Dobjatok kamot. Nincs van komon. Defura van egy. De fut látjuk, hagyjátok. one friendly operator. ja. Nyádat. 3-4 is. Nyugi. Na. Or neutralized. Mission Ezt már szeretem. Nagyon megijedtem, amikor egymásra kezdtünk el lőni, majd utána a Sájkónál a mire az eltűnt. A 4v2-ből nagyon gyorsan 2v2-vé alakult a dolog. Amit edzői szempontból is úgy nézek, hogy általában ilyenkor eret vágok. De azt nem tudom, mit Rituálisan. kell, Marci, hogy körbenézek, minden rendben van, kinézek az ajtón, visszajövök, ekközben a balfasz föntről eldroppol és nem hallom. Jó. Egy Kait. Itt a másik az meg az, ami amúgy nagyon jó volt, ez nagyon jó volt. Én elkezdtem drónozni T3-ban amúgy. Eldobtat, ugye beugrottam, csávó csinált egy rotát Attikba, én meg ott nem. Tehát ez a drónból kijöttem, most csak agyon lőttem. Te hozzám ezt kom. Use your drone to locate a bomb. Megint megpróbálják a lentit. Nagy valószínűséggel persze. I'm Aha. about to break. Lent vannak, van egy torn. Van megint Kaid, gondolom, hogy van. Hát. Torn meccseket húz. Drone has located a bomb. 5 seconds to go. Pirával fogják húzni. You've located a bomb. Make your way to Nézem a its T3-ot. location and defuse it. Nézem. Ja. Hát úgyis ide csillelek, ott nem kell beugrani egybe. Beálljunk. Elvileg tiszta. T2-ben van fönt egy, T2-ben van fönt egy. Nem fenn az Arik. Freezer head csiszok. Szerintem freezerben van valaki. Ne! T3. Csináljuk. Drónoztak. Nem Azért tudom, hol a drónoztak, úgyhogy... Vagy drónoztak, kameráztak. Így óvatosan. Mindjárt. Nem tudom, hogy konyha, vagy kerül mögénk. T3 clear. Azt meg kerül az Oryx. Bazsi Hol mögé. Hol Len volt? kis tower, mert Körül van. Amúgy ez ág is húz engem, bazd meg. Én a világon.
nézed? Hát, ott fölé. Egy... Nem tudok, bunkert ketten tartják. Megyek át felé. Van profiban amúgy valahol. Nem van nincsen. Hát te jobb. Szálltan át a rúg. Messze vagyunk egymástól. Feletted van Lunda, paszi. Lund, egyből jönni fog itt le. Jó van. Köszönöm. Egy van bunkerbe. Kerülten átcsalódtuk, fogunk? Feljött a lépcső közbe. Időnk nincs. Seconds left. Pillárnál. Down to one friendly. Jézusom. 10 seconds. Igen. We have been eliminated. Jézusom. Mi helyzet Islákon, mesélj, hogy telik a nap? Mindjárt intézem a towert. Arun játékba lehet. De jó. Forix ledobott. Sávból van. Na, Kajszenet, nekem kéne a drónod amúgy. Hol van? Hát, azt is kiszedni. Kaid repült. Towert lehet Jövök. breachelni. Várjál. Megyek át a Bravával. Megvan a drónod, vagy nincs? Tower tetején állt a pali és nézte, hogy futok át hozzád. Várjál. Még ott van vele? Ott volt. Aha. Profiban ül kint. A drónom nem tudja breachelni ott. Oké, akkor átmegy a fejére izé, bazd meg a golyókon. Valaki classroomba tört el Windows-t, felmegy. Én. Sokkal nehezebb, de amúgy szerintem fejbe lőttem első golyóra a csávó. Basz meg. Only operator remaining. Dípetik. Ja. Meg lehet mindig Tower amúgy. Erre figyelj. The diffuser has been secured. Túl sok info volt az, hogy távolról van amúgy. De se szarja. Közel van. 15 seconds. The diffuser is now secured. The diffuser is no longer in your possession. Op 4 eliminated all friendlies. Sokkal nehezebb lesz, hogy visszatérve, hogy nekem milyen gépen van, AMD kártyában ne gondolkodj. Ha lehet ilyet mondani. Ha legalábbis streamelni akarsz, ha nem akarsz streamelni és csak játszani, akkor nyugodtan gondolkozhatsz AMD-ben. Amúgy nem akarunk lefelé menni, és hozunk egy mirát, és Menjünk megnyerjük a kört amúgy. Meg egy kaidot meg. Akkor viszont látás, Kaid. semmit nem tudnak csinálni, Incoming. ezek a kis pajtik.
Még miért lett volna T3-ban egy Aruni, van egy faszi? Secure the area. Keep the bombs protected. Te vagy Zsóti! Én körülbelül ugyanennyiért vettem, mint önnek leírta, 7-8 kiló, aztán körülbelül. Mai napig amúgy Megyek kurva jó ez a headshotbe. gép, viszont mondom, az egyetlen problémája a kártya. Húzom a másik. Nem annyira gyönyörű a képe, hogyha streamelsz rá. Szóval rakomokat. Az van. Ennyi igazából. 10 seconds. Down to 5 seconds. Jó, van egy drón. Bomb locations are secure. Ez a te drónod itt? Kalmán, nem. Nem. Lőttem. Jó. Jön garázs, elég erősen, meg én is. Vigyázz, Kalmán. Nagy pajzsos. Hallom. Az egy blitz. Többen vannak amúgy. Nem ilyen tartsát. Freezer. Kaptam. Behúzom blue-t. Jó. Jön tower lépcső. Mentem el, nem mentek mindre. Tartalak. Egy freezer. Deimos van tower. Kapta. Megvan. Deimos tower Én lépcső. most még mindig. Egy freezer, egy tower. Back freezer, lépcső. Op Power 4, hall. last operator Nem standing. kell píkelni, gyerekek, maradjatok a izében, nem píkelni. Nem, ezt eljátszottuk. Ezt akartad ismerni. Megy körbe. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Mire nem jó egy asztal? Most lemennek, nem? Abban az asztalban már nagyon sokan meghaltak. Internet. Föl már nem mehetnek, most lemennek, úgyhogy Ja. ez egy Na, rosszabb helyzet. lentre Ki mennek. kéne nyitni hatcheket. Nyissuk ki a hatchet először is. Blue-ba ne baszakodjunk velük. Menjünk fel, ez az Oryx gyerek, ez össze-vissza fog izélni, úgyhogy ezt le fogjuk huntolni. Vagy ha nem is Nincs huntoljuk hiba, le. nem. Hozok én Van. izét. 59-es az ak. Hatchintó készüléket hozok, úgy nincs gond. Jó, csak akkor valaki hozzon ilyen pist. Kb. Ilyen pist kéne. Előző körbe freezert softon hagyták. We need to locate a bomb. Ja, Slayer Patrick, ír csak be egy felkiáltójel, hogy mondod? Neked tetszeni fog az a klip. Your drone has found a bomb. Kicsi. Konyhában vannak, te jó Isten. De Oryx van. Hozott törmáltat, azt Kitchen dining. Hozunk egy termájtot, egy osát, én biztos, hogy ilyen nincs osánk. Hozok egy. Shieldest. Nem.
Aroni? Nem tudnak kicénélyezni? 10 seconds to insertion. Hogyha bríselni akarok? T3-ba ment ki az Aroni. Mennyi? 5 seconds. Ez hülye az a csávó. Egy- Kis egy- távertel egy- menjünk, kis Proceed to távertel bomb menjünk. location and defuse it. Lond, ne arra menjél, légy szíves. Már mindjárt mutatom itt a biztonságosokat. Sőt, amúgy. Várjál csak. Követünk, Várj. Épp a sorba megyünk. Ford GT úr, te leveldez egy picit? Nem, mindjárt lelevem a picsába ezt valami. Milyen vagy? Ó, Istenem. Nagyon jó, nagyon jó. Tetszett. Telepítés. Bent kéne kis távert itt klérelnünk. 5-ös pingnél is lesz egy Dornsba. Mert igen, belülről ütötte ki Akkor ezért. arra... Távra elvileg tiszta. Fent kléreljünk. Kis távernél. Klér minden? Épp is robban, igaz? Aha. Tudom a showert. Jó. Ott itt van egy szám. Ott áll a sarokban! Szülye. Valaki. Na, szituáció következő, jó. Na, most mondom akkor... Tutit. Nem mondom a tutit. Tom volt. Mondjad. Na, honnan lőtt le? Side-ról. Jó, Van oké, egy és kis van pixel még drónotok. Sőt, több drónotok is van. Drónozzunk. Egy meeting. Ja. Volt helyett. Ott van. Holvére csak rakjunk egy drónt. Oké. Jó, holvé le van barikádozva, nem kell foglalkozni. Szálltok, ki tudjuk drónozni? Itt van folyosón. Ja, oké, és azt hagyd a francba, mert jönni fog úgyis. Csak idő kérdése. Szálltok kell, van azt tudom. Cover the diffuser. Még mielőtt így meghalunk egyesével. Egy meg itt van szerintem mellettem. Igen. Down to one friendly. Hát én még nem látok belőle sem. 15 seconds remaining. The diffuser is now secured. 10 seconds Arra left. ki. Been Bassza meg. eliminated. Na jó, van, én viszont elmegyek. Köszönöm szépen a gémeket. Én is köszöntöm, urak. Fontosabb dolgomat. Ja, figyeld a! Nem mondjál gyereket, mert nem jössz velünk többet. Igen, Marci fején harcideg van, jogosan. Na jó van, köszi szépen. Csöcső, Cső, cső. sziasztok. Csá.